tagozatosoknak ajánljuk. A program a játék és a mozgás örömén keresztül próbálja megismertetni a gyerekeket a elemeivel. A foglalkozás középpontjában az a gondolat áll, hogy a legegyszerűbb a legnagyszerűbb, és a régi idők gyerekei tulajdonképpen a ház körül talált eszközökből alkották meg a saját játékaikat, közben megfejlesztették ügyességüket, leleményességüket. Ezt próbáljuk átadni a foglalkozás során a gyerekeknek, ugyanis itt megtapasztalhatják, hogy a közös játék nem csak szórakoztat, hanem közösséget is tud teremteni. És a gyermekolimpián olyan játékokat próbálhatnak ki, mint a célkadobás, kukoricacsutka célkadobás, sároljárás, és az egyik természetesen